utak, folyók, hegyek, úton vagyok, megint megyek. Csíksomlyóvár hív az út, mögöttem marad lassan a múlt. Bakancsom poros, mennem kell, patakok mentén hegyre fel. Fárad a lábam, húz a zsák, hiába fáj, megyek tovább. Sáros utakon, nehéz a zsákom, kapott a bakancsom, a célt látom. Sok lépés van már mögöttem, megyek tovább, az út még előttem. S odaérve térdre hullok, üres kézzel állok elé. Ide indultam, most itt vagyok, az út minden nyitva hagyott. Poros utak, folyók, hegyek, úton voltam, megint megyek.